Sokat merengek azon, hogy a név hallatán vajon milyen kép él az átlag magyar szemében erről a hazánkénál 10-szer nagyobb afrikai országról. Száraz, kietlen pusztaság, éhínség, a napi betevőfalatért küzdő elkeseredett emberek. Az Etiópiáról szóló kevés információ miatt nem is kell csodálkozni azon, hogy miért ilyen negatív kép él a köztudatban erről a különleges és egzotikus országról. Ezért döntöttem úgy, hogy másokkal is megosztom benyomásaimat, élményeimet. Tartsanak hát velem Etiópiába, melynek 4000 méter fölé magasodó hegyei, szavannái, színpompás hévforrásai, működő vulkánjai csodás élményekkel várják az odalátogatót. Az országba, ahol a több százezres zarándok tömeggel együtt ünnepelhetjük a karácsonyt, Lalibela 900 éves sziklatemplomai között. Ahol egy sok ezer éves császárság kulturális emlékei és a 21. század vívmányai egyszerre vannak jelen. Etiópiába, amelyre rácsodálkozunk, amelyben gyönyörködünk, amely örökre rabul ejti, de talán egy kicsit át is formálja az ideérkezőt. Az úton társaim voltak barátaim, Bodor Tibor, Gruber László és Novák Kovács Zsolt, akikkel közösen élhettem át ott szerzett élményeimet. A termékeny fennsíkot végleg magunk mögött hagyva, néhány óra alatt a tengerszintje alá ereszkedünk. Ehhez a mutatványhoz nincs szükségünk tengeralattjáróra, hiszen utunk célja Afrika legmélyebb pontja, a Danakil-mélyföld elérése. E terület ugyan a tengerszintje alatt fekszik, de már több tízezer éve szárazulat. 2000 méteres süllyedésünk során egyre szárazabb, egyre kietlenebb táj fogad bennünket. Mi tagadás, még a légkondicionált terepjáróban is melegünk van. A hőmérséklet 20-25 fokról néhány perc alatt 30, majd 40 fok fölé emelkedik. Földünk egyik legforróbb és egyben legvilágvégi tájára érkezünk. Jó kis szállás lesz ez. Szerintem itt szálltak meg annak idején a Tamásék, szinte biztos, mert erről van fénykép. ...2012. januárjában tett etiópiai utazásunk során anyagi okok és a szűkös időkeret miatt már nem jutottunk el ide Lacival. Nem tudtunk csatlakozni barátainkhoz. Most, 6 évvel később az ő nyomdokaikon járunk. Jelen utazásunk egyik fő célja az emlékezés Fábián Tamásra és dr. Szabad Gáborra, akik az Erta alevulkánnál egy fegyveres támadásban vesztették életüket. Az ártatlanul meggyilkolt egykori utitársaink, barátaink emléke előtti tisztelgésen túl a sivatagi túrával egy régóta dédelgetett álmunkat is valóra váltjuk. Megismerkedünk a Danakil-mélyföld bolygónkon páratlan geológiai látnivalóival. Tessék, tengerillat van. Siketségetek elmúl. Tessék! Hamarosan megjelennek a kopártáj kötelező biodíszletei. A tevék. A sivatag hajói a hátukon cipelik a helyi afartörzsek szinte kizárólagos bevételi forrását. A sót. A korábban még fizetőeszköznek számító ásványt ma főként ipari nyersanyagként használják. A jó minőségű kínai aszfaltúton nem teherautók, hanem tevekaravánok szállítják a sót.
mivel egy kamion csillagászati ára megfizethetetlen a helyi fuvarozók számára. Már is megérkeztünk első úti célunkhoz, a sós síkság közepén elterülő Assal-Letó partjára. Olyan, mintha egy hómező jár. Amerre a szem ellát, mindenütt fehérség. Csak imittamott csillog víztükör. Eszünkbe jutnak Kittenberger Kálmán szavai, aki több mint 100 éve madártani gyűjtőúton járt ezen a tájon. Danakil földön sem víz, sem erdő nincs. Én körülbelül 100 kilométernyire mentem be, de ha rosszat álmodom, álmomban azon a vidéken járok. Holdbéli táj. Ezzel a valóban holdbéli, álomszerű tájképpel köszön el tőlünk a 2018-as év első napja. Az új esztendő kezdete mindannyiunk emlékezetébe belevéste magát. Másnap több tucat turistával együtt a színpompás Dallol kráter kénes forrásai és kigőzölései felé vesszük az irányt. A képződmény különleges, egyedi látnivalóval kényezteti szemünket. A sóstengeri üledékeket áttörő oldott ként, vasat, mangán tartalmazó hévforrások helyenként sókúpokat építenek. Másutt karfiolszerű formákat alakítanak ki. A Dallolt ugyan vulkánként tartják számon, ám ez a vulkán csak egyszer működött. 1926-ban. Akkor viszont nagyot szólt. A magma által felhevített vízgőz feszítő ereje valósággal szétrobbantotta a sós tengeri üledéket. A szivárvány szinte minden színében pompázó tájkép engem leginkább egy óriási, piros paprikával meghintett rántottára emlékeztet. Kis túlzással a teljes Mengyelejev-féle periódusos rendszer itt terül el a lábunk alatt. A sárga szín a kéntartalmú ásványokra utal, míg a vasban gazdag ásványok vöröses, feketés színt kölcsönöznek a kőzeteknek. A zöld színű tavak a források magas résztartalmára utalnak, míg a fehér szín a kősó, a barna a kálisó jelenlétét jelzi. A tavacskák kigőzölgések, hévforrások között lépkedek. Minden lépésemet alaposan meg kell fontolnom. Ezekben a tavacskákban ugyanis nem csak magas hőmérsékletük miatt nem ajánlatos a fürdőzés. A tavak vize itt annyira savas, hogy néhány perc alatt feloldanak minden szerves anyagot. Ez a táj olyan, mint egy hatalmas szabadtéri geológiai bemutatóhely. Ha értőn szemléljük, beszél a történetéről. 30 000 éve e sivatag helyén még a Vörös-tenger egyik öble hullámzott. Egy vulkáni működés lávatömege azonban elzárta az öböl kijáratát,
és a perzselő trópusi napon a tengeröböl vize elpárolgott. A geológusok szerint a talpunk alatt több mint 1 kilométer vastagságban találhatók itt üledékes sókőzetek, azaz kősó, kálisó, gipsz és anhidrit. Ezen kőzetek közös tulajdonsága, hogy kiválóan oldódnak vízben. Így, ha néha napján esik az eső, alaposan átformálja a domborzatot. A sókarsztok felszínében barázdákat, karrokat, emeletes házméretű tornyokat formálnak az ivatarok. Ámulatba ejt bennünket egy hatalmas forrászáj barnás-vöröses vize. Az egykori tengerben elhalt élőlények, a planktonok miatt olajos a feltörő forró víztapintása. Ki tudja, hány ezer éves ősi tengervíz tör fel ismét a felszínre az üledékes kőzetekből. Itt aztán elmerenghetünk az idő múlásán. Mi egy emberöltő ezekhez az időtávlatokhoz képest? Az Assaletó vize kisebb lyukakban bukkan elő a sóskéreg alól. Olyan, mintha befagyott tó jegén vágott lékeket szemlélnénk. Pedig földünk egyik legforróbb táján járunk. Az afarok 90%-át adják a magyarországnyi méretű Danakil mélyföld mindössze 2 milliónyi lakosának. Autóinkkal ezúttal a sóbányáig felé tartunk. A fehér síkság közepén apró fekete pontokra leszünk figyelmesek. Ahogy közeledünk a pontok tevékké, összvérekké és a földet ütemesen kalapáló, kaparó emberek csoportjaivá válnak. Az afarbányászok egyszerű fanyelű eszközökkel, baltákkal darabolják tömbökbe a sót, majd farudakkal feszítik, fejtik le az assaltó sós kérgét. Ez a kősó nem tengeri eredetű, hanem a környék vízfolyásai szállítják a lefolyástalan tóba, amelynek a vizéből az erőteljes párolgás hatására válik ki a kősó ásványa, a halit. A bányászok 10-12 órás megfeszített munkájukért napi 2000 forintnak megfelelő ébért vihetnek haza. A hőmérő higanyszálan 40 fokhoz közelít. Mi csak kiszállunk a légkondicionált terepjárónkból, készítünk néhány fotót, majd tovább hajtunk. Nekik ez jutott. Ez az életük. Az afarok által a pokol kapujának nevezett Erta-ale tűzhányó felé haladva megpillantunk egy struc csapatot. Földünk legnagyobb testű madara méltóság teljesen lépdel a lávamezőn. Amint közelítünk, ugyan egy kicsit szaporázza lépteit, de egyelőre messze jár a 70 km/h becsült végsebességétől. Ami az itt élő struccoknak könnyedén megy, az számunkra végeláthatatlan araszolás. Hánykolódó hajó módjára bukdácsol terepjárónk a lávaömléseken. 4 kerék meghajtás ide, 4 kerék meghajtás oda, csoda, hogy nem szakad darabokra a kardántengely. Mindeközben fejünk kiszámíthatatlan ütemben koppan autónk ablakához. Csak a hegy tövéig visznek a terepjárók, ezért az apostolok lován közelítjük meg a krátert. A vulkán oldalában kötélformájúra szilárdult lávatömbök között vezet az ösvény. A rekkenő hőségtől kitikkadva napnyugta után érkezünk fel táborhelyünkre.
Az első rohammal viszont nem sikerül bevennünk Vulcanus birodalmát. A kráter mélyéről előtörő sűrű és folytószagot árasztó kénes gázfelhő miatt visszavonulót kell fújnunk. Hajnali 4 óra. Úgy döntünk, teszünk még egy utolsó próbát. Visszatérünk az Erta Ale peremére. Szóval itt vagyunk az Erta Ale-nál, és szétmosódtak, Lacin, az aláírások. Azért megnézzük közelről. Igen. Hát erről álmodtunk olyan sokat, és most itt vagyunk. Fortuna istennő nem hagy cserben bennünket. A sivatag felől fújó szél eloszlatja a mérges gázfelhőt. Lélegzetelállító látvány tárul a szemünk elé. A kráter túlsó felén izzó lávafolyam hömpölyög, majd hatalmas hullámokat vetve tűnik el egy repedésben. A röviddel ezelőtt még folyékony bazaltos anyag helyenként cseppkő formájában szilárdul meg a lávabarlang mennyezetén. Amint az izzó magmából a felszínre érkeznek a gázbuborékok, körülöttük gömb alakban fröccsen szét a kőzetolvadék. Feledhetetlen látványt nyújtanak az áramló láva felszínén hosszabb, rövidebb időre kialakuló, majd szétszakadó mikrokőzetlemezek is. Már 3 órája állunk földbe gyökerezett lábbal a kráter peremén, és szinte önkívületben fotózzuk, filmezzük a pokol kapuját. Valamennyi érzékszervünket használnunk kell az élmény befogadásához. Nem csak a látvány, de a sistergő hangok, a nehezen emészthető szagok és az Erta Ale 1000 Celsius fokos lávafolyama felől sugárzó hő is örökre bevési magát az emlékezetünkbe. Napkeltekor visszatérünk a táborhelyre, ahol emléktáblát ragasztunk egy sziklafalra 2 lelkes magyar világjáró barátunk emlékére, akik 2012. januárjában itt vesztették életüket. Gyertyákat gyújtunk, s a tábla előtt elhelyezzük fényképeiket. Csendben emlékezünk. Mindenki a gondolataiba mélyed. Számunkra olyan, mintha még most is ott túráznának valahol Etiópia felhőbe vesző hegyei között. Nehéz elfogadnunk, hogy ők immár más égi ösvényeken járnak. Ott, ahol Tamás szavaival élve mindig jók a fények. Vezetőnk jelzi, hogy a csomagjainkat szállító tevéútra készen állnak. Indulnunk kell. Búcsúzunk tőletek, Gábor és Tamás. Búcsúzunk tőled is, Erta Ale.